bonyolult, ez a bonyolult, jó vagyunk időben, ez a bonyolult vízrendszer alakult ki, és amit most látunk a Duna mentén, akárhol hajózunk ezen a 2842 kilométeren, mindenhol mesterséges a part tulajdonképpen is átalakított. A sziget, Csepel sziget csúcsa, amelyiknek a felső részét értették csak akkor alatta, az is sokkal feljebb nyúlott ennél a területnél, és valamit kellett volna tenni, de nem tettek túl sokat, bár Pesten a töltést és az építést szabályozták, és aztán a városban azért megindult az élet, és 1838-as árvíztől 48-ig tartott az a korszak, mikor egyre jobban magyarosodott Budapest, mert sokan jöttek építeni, újjáépíteni a városba, és valószínűleg a magyar szellemiség is erősödött ez alatt a 10 év alatt, amelyik ahhoz vezetett, hogy a forradalom itt tört föl, ugye Pesten 1838-ban, pontosan 10 évvel az árvíz után. Na most a város további fejlődéséhez feltétlenül szükséges volt ennek a partszakasznak a rendezése, mint hogy a hídépítés nélkül nem alakulhatott volna ki a három testvérváros kapcsolata, ugyanúgy a Duna szabályozása nélkül a város további fejlődését meg kellett volna oldani, nem oldották meg igazán, csak a Reiter Ferenc jött, és most már el is indulhatunk, kedves kapitány úr. Reiter Ferenc jött, és nagyon sok nagyszerű dolgot művelt, de fölhívta a figyelmet arra, hogyha újra olyan klimatikus állapot áll elő, mint 1838-ban, akkor ezt az új várost is újra elönteti a víz, vagy annak jelentős nem védett részét. Reiter Ferenc ötlete volt az, hogy a nagy körút vonalában valaha egy vízág volt, ugye az is alföldi rész, Dunatisza közéhez tartozó rész, annak a vonalában építsenek egy csatornát, és azt kössék össze a Duna túlsó oldalával, ugye ezt is ugye nem mondtam, ez a Budafoki ág, az pedig a Soroksári vagy Ráckevei ág, de a Ráckevét használják.